Szóval eddig csak egy játékot készítettem Unity-ban, és annak is megkérdőjelezhető a minősége, de most ahelyett, hogy normálisan megtanulnám végre az engine-t, úgy döntöttem, hogy csinálok egy platformert. Először is megcsinálom a játékost, aki egyébként egy varázsló. You're a wizard, Harry. Ebben a videóban csak a mozgást fogom beprogramozni. Hogy ki is nézzem valahogy, az objektumra rárakok egy sprite renderert. Valamiért a varázslót megrajzoltam már, ezért csak behúzom a játékba. A Unity megáldott minket a Rigid Body komponenssel, szóval használni is fogom. Azután egy collidert is rakok rá, hogy érezze a törődést. Kéne még egy talaj is, aminek viszont nem csináltam még meg a rajzát, szóval összerakok valamit Piskelben. Itt rájöttem, hogy ha csak rádobom a sprite-ot a képernyőre, akkor automatikusan megcsinálja az objektumot. A talajra rárakok egy Rigid Bodyt, viszont itt lefagyasztottam a pozícióját is, ezzel megelőzöm azt, hogy ez történjen. Mivel nem raktam rá collidert, ezért a varázsló csak átesett a talajon. Bár ez nagyon szellemes. Érted? Szellemes, mert ugye szellemek átmennek a dolgokon, érted? Inkább kijavítom. Most már tökéletesen működik. Ja nem, mert nem fagyasztottam be a rotációját. Na most. Mivel egy platformer szerves része a mozgás, ezért azt is meg kéne oldani. Erre már írni kell pár sor kódot. Először is megadom a kódnak a hozzáférést a Rigid Body komponenshez. Igen, én így nevezek el dolgokat, baj. Az ugráshoz megadok egy változót, amit az editorban lehet majd kalibrálni. Itt felfedezhető pár probléma, például a Flappy Bird mechanika, vagy hogy teljesen jank az egész, de egyelőre nem foglalkozom ezekkel. A balra és jobbra mozgáshoz nem a Rigid Body-t használom, hanem közvetlenül a pozíciót módosítom. Mivel az atomreaktor meghajtású gépemen túlságosan jól fut a játék, a varázsló sebességét az FPS számhoz kell kötni. Na jó, ez az ugrás nagyon rossz, kicsit megnövelem a gravitációt, hogy hasonlítson egy normális játékra. Tökéletes. A varázsló nem repülő, ezért csak akkor fog tudni ugrani, ha a talajon van. Tudod, mint egy normális ember. De ez a mozgás még mindig eléggé unalmas, és hogy kicsit megfűszerezem, hozzáadom a világ legjobb mechanikáját, a dashelést.